Szia! Ebben a videóban szeretnék néhány tanácsot adni, főleg akár kezdők számára, edzéssel kapcsolatban. Itt nem a gyakorlatok kivitelezéséről lenne szó elsődleges sorban, hanem igazából ilyen általánosabb tanácsokról, tapasztalatokról, hogy mire érdemes odafigyelni. Az első, amit nagyon fontosnak tartok, az a fokozatosság elve. Nagyon sokan tisztában vagyunk vele, hallottunk már róla, de mégis hajlamosak vagyunk egy kicsit megfeledkezni róla, főleg amikor nekiállunk edzeni, akár úgy, hogy van tapasztalat, akár úgy, hogy nincs. A legnagyobb probléma, hogyha nincs meg a fokozatosság elve, az az, hogy nagyon könnyen akár le is sérülhetünk. Inkább legyél türelmesebb, és adj egy kis időt magadnak. A második a bemelegítés. Nagyon sokszor hallom, látom, hogy sajnos nem elégséges, vagy kimarad akár teljes egészében, és majd, hogy nem egyenesen maga az edzéssel kezdenek. A bemelegítéssel felkészítjük a szervezetet arra, hogy terhelést fog kapni az edzésen. És hogyha ezt elmulasztjuk, nagyon könnyen összeszedhetünk egy sérülést. Sokszor hallottam már, és mondták nekem, hogy ő nem szokott bemelegíteni, neki erre nincs szüksége, sosem történt semmi, sérülés. Erre csak azt tudnám mondani, hogy igazából az autóban a biztonsági övet is azért kötött be, mert ha történne valami, az nem logikus, hogy most ne kösd be a biztonsági övet, mert évek óta nem történt baleseted, és úgyse fog. A harmadik, és amit kifejezetten ugyanúgy fontosnak tartok, mint a többit is, az a nyújtás, edzés végén a nyújtás. Ezt is nagyon sokszor elhanyagolják az emberek, és ez legfőképp abban segít nekünk, hogy minél hatékonyabb legyen az edzésünk a későbbi idők folyamán, ne hagyjuk megrövidülni esetleg az izmokat, megmaradjon a megfelelő mozgástartományunk, főleg az adott gyakorlatoknál, vagy akár növeljük vele. A negyedik, és természetesen ez is nagyon fontos, az a technikák helyes kivitelezése, a gyakorlatok helyes kivitelezése megfelelő technikával. Nagyon sokszor látom azt, hogy az emberek, főleg a kezdők, de még haladó szinten is, elkapkodják a gyakorlatokat, látszik, hogy próbálnak túlesni, és minél előbb legyen meg az az ismétlés szám így vagy úgy, főleg a nehéz súllyal, ahelyett, hogy inkább egy kicsit maga az ideg-izom kapcsolatra, az izomérzetre koncentrálnánk rá, és inkább legyen kevesebb ismétlés szám egy picit lassabban. Ez kezdőknek meg kifejezetten fontos. Az ötödik, az nehéz megfogalmazni, mert igazából úgy tudnám elnevezni, hogy megtanulni edzeni. Nagyon sokan abban a tévhitben vannak, itt is nagyon sokszor a kezdők, amikor eljönnek edzeni, és nem nagyon van edzésmúltuk. Sajnos meg kell érteni azt, hogy ez nem úgy működik, hogy te bejössz egy konditerembe, egy edzőterembe, és fél év alatt akkor te elérsz bizonyos célokat. Alapesetben, ha jól akarod csinálni, és tényleg elérni szép eredményeket, ahhoz meg kell először tanulni edzeni. Ugyanúgy, mint amikor ha te szeretnél autót vezetni, és megtanulni autót vezetni, először elvégzed a kressz tanfolyamot, elmész gyakorlatra vezetni, megcsinálod a vizsgát, megszerzed a jogosítványt, és mint sokan mások tapasztalták azt, hogy igazából ott kezdődik legfőképp a tanulás. És igen, ugyanígy van az edzéssel is. Meg kell tanulni edzeni először. Meg kell tanulni helyesen kivitelezni a technikákat, kell, hogy kifejlődjön egy olyan ideg-izom kapcsolat, ahol még hatékonyabban tudsz fejlődni. És a hatodik, ami az összes közül lehet, hogy tényleg a legfontosabb, az hogy is fogalmazzam meg? Türelem. Ha ebben az edzés formában, sportban szeretnél elérni igazán eredményeket, látványos eredményeket a testeddel, az sok idő. És ez sokszor nem pár hónap, vagy akár egy-két év, sokkal tovább tart. Ez a legnagyobb probléma, hogy türelmetlenek vagyunk, és mi csak szeretnénk minél előbb elérni azt a célt.
de igazi célokat csak akkor fogsz tudni elérni, hogyha megszereted ezt az edzésformát, és azért csinálod, mert szereted, és nem azért, mert valamit amúgy alapesetben el akarsz ezzel érni. Amire még érdemes odafigyelni, az az étkezéssel kapcsolatos problémák. Erre most nem tudok kitérni lényegesen, hogy most mire érdemes odafigyelni, mert akkor nagyon hosszú lenne ez a videó. Érdemes akkor egy táplálkozási tanácsadóval konzultálni például. De mindenáron, ha adnom kéne egy tippet, az az lenne a tapasztalataim alapján, hogy ne egy étrendtervet kezdj el keresgélni az interneten elsődleges sorban, és megpróbálni azt megcsinálni, kivitelezni, hanem kezdj el egyszerűen előre dobozolni ételeket, főzni, elkészíteni, legyen mindig ott előtted, a közeledben, és ne az legyen, hogy mindig az utolsó pillanatban, amikor már iszonyat éhes vagy, elkezdesz rohanni a boltba vagy a hűtőhöz, és azt teszel meg, amit találsz. Annak sosincs jó vége. És végeredményben a legfőbb tippem, tanácsom az az, hogy ahogy már előbb is mondtam, szeresd meg, amit csinálsz, szívesen csináld, mert akkor biztos, hogy hosszú távon fogod csinálni, mert hogyha azért jössz le a konditerembe, vagy bárhova, akár otthon, vagy bármi más csinálni, mert te abból csak valamit nyerni akarsz, hasznot húzni, de amúgy nem szereted, nem akarod csinálni, annak nincsenek eredményei, hosszú távon főleg nem, úgyis abba fogod hagyni. És nekem is volt ilyen, lesznek olyan napok, amikor nincs kedved lemenni, lesznek olyan napok, amikor nagyon jól megy az edzés, olyan napok, amikor nagyon rosszul megy az edzés. Ezek ilyen hullámvölgyek, túl kell lendülni rajta, ugyanúgy le kell menni, meg kell csinálni. Ezek, amiket elmondtam, ezek leginkább saját tapasztalatok, mint az elmúlt 10 évben, akikkel foglalkoztam, vendégekkel, az ő tapasztalataik. Remélem, ezek a tippek és tanácsok valamennyire azért segíteni fognak neked. Tehát ezekre mindenféleképpen figyeljetek oda. Ha esetleg valamivel nem értesz egyet, vagy van véleményed róla, nyugodtan írd le a hozzászólásban. És ha tetszett a videó, akkor lájkold is, köszönöm. Jó edzést kívánok mindenkinek!